Isten hozott a... Tisztelt Kókusz úr, aki baszik hozzászólni a késdobáló fennek a témáihoz, és ezért már nem győző kiküldeni, hát én méleket. Tiszteltem, piszkos követ voltam. Itt most van fett találkozó, mi van? Nagyon rú. Hol vagy? Baracsontomaj. Baracsontomaj! Jézus Mária! Ja, én meg közben kamerázom. Én közben kamerázom, amit beszélsz. Ez ott Róka Miki. Ez volt a Róka Miki. Ja, és közben mutatom, hogy mit tesznek a fett találkozó részesei. Olyan fett találkozóval, hogy holnaptól megtaláltatik minden a YouTube-on. Nem, jó a késdobáló. Tökéletesen vagy, még a időben éjszakaját is kapsz. Igen, ha jöttél volna, még ezért sült is adtál volna. De amúgy nem, mert te dagat vagy, te nem ehetnél. De attól még a bugykosomat megkóstolhatta volna. Attól még a bugykosomból egy korty Gundel törkölypálinkát elfogadtál volna, nem? Mindenféleképpen kettőt is. Ja, na, akkor én töltök is egyet, halljátok? Hallod, már töltik is. De nem tészed meg, ha. Na, ez meg így nyugodtan veszi föl. Köszönjük szépen, itt vagyunk négyen, Teréz anyu, Redtom, Róka Miki és Jason 005. Ja, az én vagyok, bocs. Kunfehértó. Szia Kókusz! Szia Kókusz, itt a pálinkád! 15 kilométer. 15 kilométer. Na, akkor ezt most először neked. Hú, kaptam Gundel törkölyt. Ja, és a legtutibb ajándék? Sorolnám. Kaptam egy Egribika vért, azt majd megmutatom, mert azt most így nem tudnám neked de megírni, az a szöveggel legjobb. A szöveggel. 2. Tamás. Kaptam egy lapos üveget, ami rajta volt Jason 05, meg a user ID-m a hetriken. Belegravírozva. Rohadék! Gravírozva. A másik meg még két dolog vár rám. Az egyik egy másnaposág elleni szer, a HELP. Az a neve. Nekem kell tudod, hogy milyen másnapos vagyok Döngyőjel, mint abban ez az viható. meg még egy rendes bugykos. Barcelámból. Ugye? Úgyhogy ezt amit... Nem a testvére, nem tudom, hogy látszik-e. Nem, mert ez csak... Várjál, most szembe fordíts, mert ez szerintem... Ja, a kamerába készül a felvétel. Ja, a kamera az készül most éppen neked. Ja, ott van. Na és az a lényeg, hogy... Mert én ilyen lusta kamerás vagyok, tudod, inkább leteszem és akkor... Diópálinkát. Retfogni diópálinkát. Ezt. Most tesszük éppen húst. Ertike ott van? Na, akkor közben... Hogy? A Kókusz egészségére emeljük már a poharakat. Ja, most fókusz. Akkor az egészségetekre. Ez holnap, hallod? Hallod? Mert a Kókusz, aki soha nem szól hozzá a fórumokhoz. Szóljál hozzá a fórumhoz, meg ki leszel tiltva. Nem mondom, hogy elpártol, és keresik a közkerületekbe. Figyelj csak, mi van a HT? Ilyen csapatból kimaradni bűn. Mondom, ilyen csapatból kimaradni bűn. Hát akkor kezdj el inni. Hülye gyerek. Itt már megvan alapozva a hang. Dehogy nem mondj már neki ilyet, hát Ne dicsérd. attól, hogy mi íszunk, hát jó van, hát attól tegezheted. Na, kedves egészségedre, Kókusz! Egészségedre, Kókusz. Nézd, holnap meglátod ezt a Youtube-on ezeket a kocintásokat. Tamás, te nem kocintasz velem? Tamás már részeg. Úgy se látják, hogy nincs benne. Tamás üres pohárral iszik velünk. Tamás. Mondom, ha nem látták volna, azért szólunk. Na, Kókusz, figyelj csak. Szembe a Teréz anyu, a ház asszonya, akinek mindent köszönhetünk. Aki vadul fog. Na, figyelj, 19-én akkor este megyek. Vagy megyünk, bocsánat, megyünk. Egyéb nyugodtan, hallod? Jut még. Na, akkor Jut jó, még a nektek Kókusznak is, vajdumálunk, a jó? többinek is. Kedves Na, egészséget! mi van, Hedvig? Cső! Tetszett neki a dolog. Töltenél nekem is, Jánosom? Köszönöm. Egyébként elnézést, de már csak azért, mert a Kókusz, én többszörösen próbáltam a késdobálóval aktivitással bírni. Igen, a filmtotónál kezdődött. Figyelj, és ott van, és stabilan ott van, még nem lép ki, De nem szól alapvetően hozzá! De alapvetően egy dumás pali, vagy csak ilyen... Hát elég dumás. Igen.
és nem szól hozzá, és írom neki a hírleveket, De hát még a mindig... HT maileket, szólj már meg, bazze! Tamás, még Tehát- mindig jobb az ilyen ember, aki nem szól hülyeséget hozzá, mint én, amikor hozzászólok Jani, hülyeséget, aztán várjál, a Nem mindenki szóltál jobban hagyja. De hülyeséget. várjál, Jani, Nem, Fenét, láttam én Hogy valami kötöttek ki, hogy hozzászóltam Jason valami barát hülyeséget, bele? úristen, most úgy, hogy megakadt olvastam, minden. Nem ugye, azért van, Jani, neki Lehet, is hogy jó. nem azért, csak én úgy vettem. de Jani, de hogy kötöttek ki ez a fel dolgok, mert úgyhogy olvastam a Jasonnek és Rókusztak magán beszélgetését, hogy bazeg, hogy lesz meg a 10. tag, hogy a 7. sörésnők életben Az maradjon. 5 tagos. Érted? Tehát én ebben csöppentem bele, amikor vadázták a tagokat, hogy meg életben maradjon a fej. Tehát ebben csöppentem bele, és itt jöttem én, a senki, aki senki nem ismert, és eljöttem, hogy honnan jöttem. És írtam, hogy mit tudom én, a keretbe olvastam a hirdeteket, akkor van még belinket a keretbe, hogy gyerekek, hát kéne még a tag. Lehet, hogy azért kibasznak, de itt van belinkeljük, itt van az új Fed. És tudod, tudjátok, hogy az egy nap hiányzott volna, hogy letiltsanak, és akkor belépett egy svájci csaj. De az miért Aki lépett ki? argentin. Miért lépett ki az argentin? Hát mert ő nem volt aktív, meg nem is Azt kerestük. tudom, aztán. ez most az úgy... De már leszarom, mert most vagyunk 19 centen. 18-an, mert most És a... stabil, és hány jöttek át oda? Hát Gondolj be, nagyon a te, tornádot figyelj. behoztam nektek, a tornádot Figyelj, teszem azt. én most csak kapkodom a fejem, mert én igazából nem tudom külön választani se a keretfedet, se a sörhatliknőket, meg se a késdobálót. És érted? egy bocsánat, Mert én nekem ott, esedezem. és néha ezért van az, hogy egy tévedésből beírok valahol olyan Semmi helyre, gond, úgyis elolvasson a lényeget. Nekem ez a 3 és valamelyik nap lebaszott a valaki, mert az észt bajnokságban jelentkeztünk, tudod, Igen. a Kibaszott meg. barátságosban. Én nem tudom a nevét, majd Hozzá, visszanézek. szóval azt nem olvastam. Lebaszott, hogy én a Van én házvinak beszóltam, a a házvinak beszóltam, hogy ne haragudj, nem rád tippeltem a totóba, a fettotóba. Ja, ez a... igen. Most akkor ez nem odavaló volt, azt egyből nem mondta, hogy nem tévedtem én el. Hogy akkor miért nem Ne felejtsd el, meg tudod miért. Na jó, de nekem ez olyan rosszul esik, mert én nem rosszul akartam. Tudom, Jenny, én neked Ja, bocs, hú, megy a kamera. Nem azért. De megy a kamera, bazd meg. Azt már le kell vágni.